Jó reggelt, lehetjük a pályázatról. Nem megy hova sem, hol lehet a Nagrába. Úgy látszik, sokan éjszakáznak itt a pályaudvaron. Már erre nézek, mindenhol alvó emberek fekszenek a földön. Ott lesz a vonatunk. Egyes platform. A másfél napos repülés után nem sokat aludtunk. Másnap reggel 6-kor már útra keltünk a Taj Mahalhoz. A felkelő nap még a sűrű smogon át is látszódott. Útközben teját szolgáltak fel kekszel. 2 órás utazás után meg is érkeztünk Agrába. Jönnek a hiénák, tuktukos hiénák. Végül az eredeti ár harmadára alkuttuk le a fuvarárát. Vágott. Nem akartunk többet adni neki, mint amit megbeszéltünk, hogy kirakott hamarabb, azt mondta, ott van a Taj Mahal. Aztán azért még jó sokat, még legalább 10 percet kell gyalogolni onnan. Simán hozhatott volna tovább, de így akart kitolni velünk. Hát így néz ki a híres Taj Mahal városa, Agra. A belvárosban kutyák eszik a szemetet. Már látom is. Ködbe. Vészve. Vagy inkább smogba. Na. Jó képhez meg is fésülködik a bácsi. Taj Mahal élőben még nagyobb élmény, mint azt én elképzeltem. A helyieknek legalább annyira érdekesek voltunk mi magunk, mint az épület. Manu! Thank you! You're welcome! Sok videó meg kép van a neten, hogy milyen élvezhetetlen a Taj Mahal a rengeteg turista miatt. Most én nem érzem ezt, lehet, hogy korán vagyunk, mert már lassan 10 óra. Összesen 3 óránk volt Agrában. Miután megnéztük a Taj Mahalt kívül belül, ideje volt visszaindulni a pályaudvarra. Egy nő majdnem a vonat alá esett, amikor a mozgó szerelvényre akart felugrani, a csomagjait úgy dobták utána. Amúgy itt Indiában teljesen normális, hogy a mozgó szerelvényre ugrálnak föl le, úgy néz ki nem mindig sikerül. A mi vonatunk teljesen modern és kultúrált volt, az ajtók sem nyíltak ki, amíg nem állt meg teljesen. Rapogunk vissza Delhibe, és még kaját is adnak a vonaton. Nem tudom mi ez, mindjárt kiderül. Lehet segítséget kell kérnem a szomszédtól. Szerintem az indiaiak bárhol el tudnak aludni. Nem semmi azért ez a pályaudvar. Itt lovagolnak, csacsigolnak, közben az előbb egyik szülő fogta a gyerekét, leugrott vele így a sinekre, átment oda, és ott elvégezte a dolgát a kisgyerek. Clean India. Legalább a törekvés megvan. A valóság egészen más. Ki van festve?
Delhiben az Uber alkalmazáson keresztül is lehet tuk-tukot rendelni, ami nagy segítség, hiszen előre kéri az árat, így nem kell alkudozni a sofőrökkel. Bár résen kell lenni, mert néha még így is megpróbálnak átverni. Induláskor egy 4-jegyű PIN-kóddal lehet azonosítani a sofőrt és bebiztosítani az árat. Sofőrünk még a násznépnél is lelkesebb volt. Estére még kaotikusabbá változik a város. A legjobb fűszerkeverékeket így az utcán keverik ki. Ez nagyon klassz, ez a sétáló utca. Olyan neonok alak, mint Hongkongban. Bár indulás előtt elhatároztam, hogy ha nem muszáj, nem eszek az utcán. De ez annyira jól nézett ki, hogy muszáj volt kipróbálnom. Isteni volt. Fárasztó nap volt a mai, így korán visszaindultunk a szállodába. Jó reggelt, Delhiből. Tuk-tuk sofőr, akivel mára lebeszéltem az egész napos túrát, az nem érkezett meg, úgyhogy vártam fél órát, és hívtam egy taxit. Vannak Delhinek is kultúrált részei, például itt, ahol most haladunk. Egyáltalán én szemét. Mivel ez egy kormányzati negyed. Ez teljesen kultúrált. Söprik az utcát. Szerintem dudálni se lehet, mert senki se dudál. A délelőtt Delhi látnivalóinak felfedezésével kezdtem. Ez itt az India Gate. Hello! Azt hiszed, van kajám, mi? Ez nincs. Majd megnéztem a Kutub Minárt. És végül a Lotus templomot is. Itt vagy a Old Delhiben, híres erődnél. Még nagyobb káosz, mint bárhol, ahol eddig jártam a városban. Próbáljunk átkelni az úton. Túléltem, és ez egy zebra volt. Ahol nincs zebra, ott még komplikáltabb átjutni. Itt vannak a riksvások. Indiában tejjel isszák a teját fűszeresen. Sok esetben az utcán főzik. Mivel előző este nem lett bajom a street foodtól, így felbátorodtam, és megkóstoltam ezt is. Teja után megpróbálok majd valami ételhez jutni. Reggel óta nem ettem. Kíváncsi vagyok, sikerül-e találni valamit. Próbáltam online nézni, hogy
hol érdemes milyen street foodot enni, de nehéz kieggazodni azokon, amiket írnak. Mi hol van pontosan, úgyhogy szerintem marad az, hogy ami szimpatikus, azt fogom választani. Ez a teljes teja amúgy nagyon finom, csak érdetlen forró. Hihetetlen ez az egész, nagyon tetszik. Szerintem sokkal érdekesebb egy városban ezt a forgatagot nézni, mint a látnivalókról rohangálni egyikről a másikra. Most megnéztem egy csomót itt délelőtt Delhiben, de hiába gyönyörű látnivalók, ez sokkal izgalmasabb, hogy hogyan élnek azt látni, nézni, mit esznek. Itt sokan esznek valamit, én nem tudom ezni. Sokan állnak sorba, úgyhogy lehet adok neki egy próbát. Zseniális, hogy ilyen újságpapírral adják. Finom, nagyon cheap. Mint ahol szinte minden itt Indiában. Remélem nem lesz tőle bajom. Meglátjuk. Irány a következő kajahely. És egyet találtam a neten, amiről jót írnak. Nem tudom micsoda, egy ilyen trutyinak tűnik a... Egy ilyen tálban, egy ilyen sűrű trutyi. Nem tudom, hogy most édes vagy sós. Meglátjuk. Ez se lehet rossz. Ahol sorban állnak a helyek, gondolom az jó hely. Ilyen lepények. Ez. Ilyet akarok tenni. Hideg cucc. Azt nem gondoltam van, hogy ez éghideg. Ide lerakom. Szerintem nincs semmi helyebb az utcában, ahol enni lehetne elférnék, úgyhogy... Nagyon érdekes. Ez a fehér, ez a teljes dolog, csavanykás. Többi trutyi, ami benne van, ami színes, ez a lekvára hasonlít. Talán fahéj van benne. És mire ezt az egészet ráöltették, ez valami tészta. Finom. Nagyon érdekes. Édes, savanyú, néha még sós is. Azt hiszem ennyi elég volt ebből. Majd meglátjuk, hogy bírja a gyomrom. Az egyik ilyen sikátorban elvileg szép ajtók vannak. Ezt írtam ki pár hónappal ezelőtt. Már nem emlékszem, hogy mit jelent ez pontosan, de megkeressük. Én még nem látom világon olyan helyet, ahol ennyiféle kaját árulnának, bárhová nézek. De van valami különleges, számomra különleges kaja. De hát higiénia az zéró teljesen még, ami viszonylag szép helynek is tűnik, viszonylag indiai viszonylatban. Ott is megfogja sima kezével a kaját, és úgy adja oda. Én Magyarországon ezért ki akarok, de hát itt nincs más választás az embernek. Talán ebben az utcában van ez a színes ajtó. Ez lesz az utca. Azt a mindenit. Ezek valóban nagyon szépek.
és egyáltalán nem egy olyan dolog, amit a turisták ismernek. Nem tudom, már valami kis blogon olvastam róla talán. Az ilyen típusú látnivalókat szeretem igazán, amit kevés ember ismer, nem ezek a fő attrakciók, de mégis nagyon érdekesek, például itt ezek a szép bejáratok. Jó, ez a kis sikátor, hogy itt nincs olyan nagy forgalom. Nagyon érdekes itt a néni. Ezzel vassal. A néni nem akart szerepelni a videóban, de muszáj volt megörökítenem ezt a szénvasalót, hiszen ilyet használat közben még soha nem láttam. Ezekről a riksákról mindig a Piadone Hongkongba jut eszembe, amikor Piadone felszáll egy ilyenre, aztán a következő képen már ő teker. Szegény nőt elütöttük. Sorry. You shouldn't be. Why are you here? I love it, yeah. Majd azt kérdezte, mi a francér vagyok itt? Semmi, hogy a kábelek itt lógnak ilyen vastag csomókba. Sütik a halat. Jól néz ki. De nem kóstolnám meg, de rántott halfej. Itt lent valami nyomor negyednek tűnik. Nézzük meg, mi van itt. Van! Wow. Tető is tele szeméttel. Nem nyomor negyed, hanem bazára, hogy nézem. Láttam nyugati turistákat maszkban, azt hiszem megértem őket. Sokan szólnak az emberhez, de egyszerűbb levakarni az indiaiakat, mint mondjuk Egyiptomban az arabokat. Itt azért hazudnék, ha azt mondanám, nem féltettem az értékeimet a zsebemben, de szerencsére nem raboltak ki, bár lehetőségük lett volna rá. Sütik a saslikot, ezt azért nem próbáltam ki. Milyen gépen csinálja a bambuszlevet. Ez itt Delhinek a muszlim negyede. Látszik is a kínálaton, csomó minden van. Például ezek arab datóják, kebabosok. Itt is vagyunk a mecsetnél. Nem semmi ez az épület is. Megyünk fel a mecset minaretjébe. Azt a mindenit. Milyen kilátás. Te jó ég. 360 fokos. Hát ilyen volt Delhi. Smogos, koszos, zsúfolt, de érdekes. Köszönöm, hogy velem tartottatok. További kalandokért iratkozzatok fel a csatornámra. A következő videóban Mumbai-ba repülünk, nem a szokványos módon.